Megtudtam, hogy titkokat rejteget a mi Dunánk. Ez a vén róka. Mikről talán soha se álmodott az ősi barlangtüzek óta ez a közönyös Európa. Megloptam a véniszter titkait az árnyas Dunának. Magyar földön ravasz a vénkuljon, hisz látott ő búsabb csodákat. De akkor pletyka kedve támadt. Vallott nekem, nem is tudom mikor. Tavasz volt, és ő csacska részeg. Táncolt, dalolt, kurjongatott, mesélt, Budapestre fitymálva nézett, s gúnyos nótákat fütyörészett. Talán Szent Margit híres szigetén állott velem részegen szóba. Ma is félve kalimpál a szívem, s haj már régen késiken óta. Ugye, Iszter? Vén folyamróka. Nagy komoly lett akkor a vén Duna. Torkán hűlt vad tavaszi kedve. Olyan volt, mint egy iszákos zseni. Alig mert nézni a szemembe, s én vallattam keményen egyre. No, vén korhely! Láttál egy-két csodát, mióta ezt a tájat mossa a sápadt vized? Árnyas, szörnyű vized, mely az öreg árnyakat hozza. Gyónjál nekem, vén falu rossza. Mindig ilyen bal volt itt a világ. Eredendő bűn, lanyhavétek, hideglelés, vergődés, könny, aszály. A Dunaparton sose éltek boldog, erős, kacagó népek. S halkmormolással kezdte a mesét a vén Duna. Igaz az átok. Mit már sokan sejtünk, ó, mind igaz. Mióta ő zugva kivágott, boldog népet itt sose látott. A Dunatáj bús villámhárító. Fél emberek, fél nemzetecskék számára készült szégyenkaloda, ahol a szárnyakat lenyesték, s ahol halottasak az esték. Sose lesz másként. Így rendeltetett, mormolta a vén Duna habja, s boldogtalan kis országok között kinyújtózott a vén mi haszna, s elrohant tőlem, kacagva.